Szia! Én Csilla vagyok, és ez itt a Plain Hungarian Podcast magyarul tanulóknak. A mai epizód címe Kedvenc magyar városaim. Miről lesz szó a mai részben? Beszélek egy kicsit Budapestről, mert bár nem ismerem jól a várost, az biztos, hogy Budapest az egyik legszebb magyar város. Beszélek Pécsről, Szegedről, a két kedvenc városomról, és hogy miért szeretem őket. Szó lesz olyan helyekről, ahol a magyar kultúrát, művészetet és történelmet ismerheted meg, úgyhogy beszélek Mezőkövesdről, Hollókőről, Pápáról és Ópusztaszerről. Ha voltál már Magyarországon, valószínűleg voltál Budapesten, de biztos, hogy fogok új helyeket mutatni neked. Ha szeretnéd elolvasni a podcastot, megkapni az angol-magyar szólistát, és az összes linket, amit berakok majd az epizód átiratába, és szeretnél magyar órára jönni hozzám, akkor csatlakozz a klubomhoz a Ko-fin. A linket megtalálod a podcast alatti leírásban. Na jó, hol is kezdjem? Szerintem a budapesti rész lesz a legrövidebb, úgyhogy kezdem azzal. A fővárosban rengeteg látnivaló van, sok program, étterem és gyönyörű épületek. Én kb. 25 éves koromig összesen 5-ször voltam Budapesten, szóval csak nagyon ritkán láttam a várost. Most kb. 1,5 óra az út Pestre busszal, úgyhogy gyakrabban járok, de még mindig nem ismerem a várost, de szívesen elmesélem, nekem milyen helyek tetszettek, vagy mik vannak a bakancslistámon. Ha szereted a természetet, mint én, akkor a Botanikus Kert és a Természettudományi Múzeum neked való. Engem nagyon meglepett, hogy Budapesten még barlang is van. Busszal mentem a Pálvölgyi barlangba, és nagyon tetszett. Ott van mellette még több másik barlang is, ez volt az egyik legérdekesebb kirándulásom. Még sosem jutottam el, de nagyon szeretném megnézni az Illúziók Múzeumát. A Ferenciek terén van a Cinema Mystica, ez is egy érdekes hely lehet, szívesen megnézném. Azt írják, ez a Fények és Varázslat múzeuma. A Ferenciek tere amúgy is egy jó hely. Emlékszem, mikor először jártam arra, felmentem a metró aluljáróból, és csak álltam ott és néztem, annyira gyönyörű épületek vannak ott. A turisták, nem ok nélkül, nagyon szeretnek fürdőbe menni Budapesten. A legtöbben a Széchenyi és a Gellért fürdőt ismerik, de ott van még a Lukács és a Rudas fürdő is. Azt mondják, ez utóbbi kettő még jobb is, mert kevesebb ember van. Nem tudom, ez mit mond el rólam, de a Budapesten élő barátaim szeretnek kocsmába vinni. Velük voltam a Grund nevű sörözőben, ami nekem nagyon tetszett, és most már hagyomány, hogy mindig elmegyünk a Keg nevű sörözőbe is, ahol kézműves söröket lehet inni, és mindig jó a hangulat. Éttermeket sajnos nem tudok ajánlani, mert én örülök, ha találok bármit, ami tej, laktóz, glutén és esetleg húsmentes, de Instagramon rengeteg tartalomkészítő van, akik jobbnál jobb budapesti éttermeket mutatnak be. Az biztos, hogy a New York Café bár gyönyörű, én tuti, hogy nem állnék sorba egy kávéért. Annyi sok más szép hely van még. A könyv és bár étterem például nagyon tetszik, mert tematikus ételek vannak, például Trónok harca vagy Harry Potter. Megnéztem, vegán menü is van. Nekem Budapestről amúgy leghamarabb a koncertek jutnak eszembe. Régebben mindig a Budapest Parkba jártunk a barátommal, de mióta felfedeztük a Kobuci kertet, már akkor is megyünk, ha épp nem a kedvenc zenekarom játszik, hanem valaki más. Mindegy, csak ott legyünk, annyira jó a hangulata a helynek. Azt hiszem ennyit Budapestről, és most nézzük a leges-leges legjobb helyet, Pécset.
Először 2009-ben voltam itt, 14 évesen, egy többnapos iskolai kiránduláson voltam a rajzszakkörrel. Pécsen sok múzeum van, és főleg ezeket mentünk meglátogatni. A város nagyon szép, mediterrán hangulatú, de én nem emiatt szerettem meg igazán a várost, hanem mert elmentünk a Match Extreme Parkba, ami egy kalandpark, gyerekeknek nagyon-nagyon jó hely, tudtam bobozni és még quadozni is. Na jó, ez sem igaz, nem a Match Extreme Park miatt lett örök emlék ez a kirándulás, hanem mert itt voltam szerelmes először. Gyönyörű történet volt, majdnem 5 év után véget ért, de nem bánom. A várost azóta is szeretem, és egy ideje már az a hagyomány, hogy minden évben visszatérek ide, és Pécsen ünneplem a születésnapomat. Annyi felfedezni való van. Az egyik évben a kutyabarát vegán éttermeket és kávézókat fedeztem fel a kutyámmal, Ottóval. A legtöbbször a párom, Edvárd is jön velem, így egyik évben a Pécs környéki erdőkben túráztunk a 2 kutyával. Van egy német juhász kutyánk is, Tomi, de Ottó a kedvenc. Máskor együtt újra megnéztük a múzeumokat, és kipróbáltuk a karavella sörözőt. Tavaly pedig egy magyar tanár képzésen vettem részt, akkor a Pécs melletti Orfűn voltunk, ahol szép nagy tavakban lehet ingyen fürdeni és a természetben sétálni. Az is nagyon jó volt. Eddig még csak nyáron láttam a várost, de idén még egyszer elmegyek Pécsre, és megnézem ősszel is. Teljes szerelem nekem ez a város, ábrándozom arról, hogy egyszer ott fogok élni. A város egyébként nem nagy, de ha mindent fel akarsz fedezni, akkor érdemes több napot rászánni. Akkor most jöjjön Szeged. Szegedet azért szeretem, mert ez is kisváros, csendes és nyugodt, de egyetemváros, ezért van benne pezsgés is, sok klassz beülős hely, éttermek, cukrászdák, kávézók. De ami nekem a legjobban tetszik, az az építészet. Sok régi épület megmaradt eredeti szépségében, és imádom látni ezt. Debrecenben éltem sok évig, ott is sok szép épület van, de egyre kevesebb. Szerencsére Szegeden még mindig vigyáznak ezekre. Valószínűleg azért is szeretem Szegedet, mert ide is kedves emberek kötnek. Egyrészt a párom Edvárd szegedi származású, másrészt van egy új barátnőm, aki német tanárnő Szegeden, és itt szoktunk találkozni. Szeged amúgy a paprikáról híres, kiváló szegedi fűszerpaprikát lehet itt kapni, amit érdemes lehet hazavinni szuvenírként. Ha szereted az ilyesmit, akkor kóstold meg a szegedi halászlevet is. Van amúgy Szegeden egy Boszorkány-sziget nevű hely a Tiszaparton, ahol 13 embert mágián elégettek. A mágia szót nem biztos, hogy ismered, egy nagy-nagy tűzre gondolj, szabadtéren, kint. Ha érdekelnek a horror sztorik, akkor a neten keres rá a szegedi boszorkány per kifejezésre. Na de, még akartam kicsit beszélni olyan helyekről, amik számomra a magyar kultúra, a népművészet és a történelem képviselői. Az első város Mezőkövesd. Azért ismerem, mert ide jártam középiskolába. Ez Matyóföld fővárosa, a matyóhímzés és a néptánc miatt ismert. Javaslom meglátogatni a Hadasváros részt, a Kisjankóbori emlékházat, a Matyó múzeumot és a Zsóri fürdőt, ha szereted a gyógyvizet. Van mezőkövesdi televízió, egyszer én is szerepeltem benne, mert megnyertem valami rajzversenyt. Amúgy a Viva TV-ben is voltam, akkor azért, mert egy iskolai rendezvényen kint volt a tévé, és lehetett zenét kérni. Valamiért engem szólított meg a műsorvezető, Márk, és én pont az ő számát kértem,
a Ments meg szerelem című romantikus, nyálas, csöpögős számot. Akkoriban az volt a menő, na. Amit még nagyon szeretek, az Hollókő. Ez az UNESCO világörökség része. Ha teheted, húsvétkor menj, nem fogod megbánni. Rengeteg látnivaló van itt. Megismerheted, hogyan éltek régen a magyar emberek, mivel foglalkoztak. Egyszerűen imádom. Olyan nyugalom van itt, annyi kincs és történet. Ha érdekel a magyar kultúra, és főleg, ha szeretnél magyar állampolgárságot, mindenképp menj el ide. És a végére hagytam, bár ezt is nagyon szeretem, és még számtalan települést tudnék mondani, Ópusztaszer. Ide is a rajszakkörös csapattal jutottam el, és máig nem felejtettem el. Itt jurtában lehet aludni. A jurta az ilyen nagy sátorféle, réges-régen ebben laktak a magyarok, amikor még vándoroltak és nem voltak házaik. Itt van a Feszti körkép, ami 120 méter hosszú és 15 méter magas. A lényeg, hogy ez egy hatalmas festmény. A honfoglalást mutatja be, vagyis azt, amikor a magyarok megjöttek a mai Magyarországra. Először Budapesten volt kiállítva, aztán járt Londonban is, majd majdnem 100 évig nem volt kiállítva, és végül lengyel restaurátorok javították meg, és most Ópusztaszeren van. Azért hívjuk Feszti körképnek, mert a festőt, aki kitalálta az egészet, Feszti Árpádnak hívták, de mivel ez egy hatalmas festmény, végül sokan dolgoztak rajta, még Feszti felesége is. Ópusztaszeren van amúgy egy labirintus is, a Csillagösvény élménypark, ide gyerekekkel nagyon jó menni. Mi Halloweenkor voltunk, este nagyon kalandos volt. Már nem akarok sokat beszélni, mert túl hosszú lesz a podcast, de annyit még hadd mondjak el, ha van lehetőséged, menj el Pápára, és nézd meg a Kékfestő Múzeumot. Itt azt lehet megismerni, hogy hogyan készülnek a gyönyörű kék ruhák és terítők hagyományos módon, de van itt még sok látványosság, például az Eszterházy kastély, gyönyörű templomok, itt is van fürdő, és egy platánfa, ami állítólag majdnem 200 éves. Hú, még sokáig tudnám folytatni, pedig ha én kirándulok, általában inkább a természetbe megyek, de hát tényleg annyi szép hely van Magyarországon, hogy lehetetlen mindent bemutatni. Most, hogy így összegyűjtöttem pár kedvenc városomat, megjött a kedvem, hogy szervezzek megint egy kirándulást magyarul tanulóknak. Idén májusban már volt egy 5 napos kirándulásunk, ami jól sikerült, olyan szívesen megmutatnék még csomó mindent. Ez volt a mai rész, remélem, hogy tetszett. Írd meg nekem, te melyik helyet néznéd meg. Ha van kedved, írj az audiómról értékelést, küld el egy magyarul tanuló barátodnak, iratkozz fel, és ne felejtsd el letölteni az átiratot a Ko-fi oldalamról. Szia!